most nem. Oké. Akkor van Akkor igen. Megy? Na, akkor jó van. Hány perc még fér? Hány perc? 640. Hány perc fér még arra a rohadt kurva memóriakártyára? 640 mutatja. Nem igaz, az Az a felmondás? perc. 23. 23 percnyi videó. Ja, igen, az. A memóriakártyámra. Igen. Jó, van, na. Gyere, nézd! Kezet nyújtottam. Tudod, mit csináltad? Nem. Nem tudod? Elfogadtam azt, hogy te rögzítottam. Nem szabad. Röhögél rajtam. Figyelj, a részegzőt is rögzítottam. Semmi baj. Akkor? Kezdje. Ne vad! Így nyújtod a kezed. Ó, jó ülök. Jó. Röhögsz rajtam. Akkor én jól érzem magamat. Így volt beszéd. Hol van itt egy szép? Pizza. Ott lent. Ja. Na, Beszéd színle. Jól érzem magamat? jó, persze. Elhoz. Akkor miért megyek haza? Ezért van szó. Márko. Te hülye vagy. Úgy is akarsz. De nem fog. De fog. Nem. Kérlek. Kérlek. Innék, hogyha volna, ki hazajöjjön. Ez az. De nincs. Ez éjszak. Fejt hagy nekem, jó? Kérlek. Azért hagytam meg a fejt, hogy igen meg. Meg is tudom mindjárt. Nem mindjárt, most. Ha most is készül. No. Aj, Márko. Ez nem így jár. Kértem el tőle. Rágtelek vagy geci. Berti látja azt, hogy mi a dolog, érted? Berti látja azt, hogy Gergő már nagyon hiszeg. De igaza van Bertinek. Gergő már nagyon hiszeg. Oda is azt a piát csinálnak, hogy igya meg. Hogy így a meg. Túlságoltál vele? Ott a széket húzd ide. Ide néz. Mi? Egy sztendert akarok felvinni. Nem anyagtunk a sztendertből. Nem. Berti? Most komolyan azt mondják, hogy Bertinek milyen karja van. De igazuk van. Ha van egy karod bazd, a faszom elég lesz mindig. De nem orogatom. Azt fogom látni bazd, hogy mit. De komolyan. Berti? Már ha jó lettél. Nem az. Részegen. Ha lenyomsz, akkor tudod, mit fogok mondani? Mit fogsz mondani? Hogy Gergő egy szar. És lenyomta egy 10-es csávó. És azt fogom mondani, Legyen benne a nem úgy, mint kettő. én azokat, akik nem mondom azt, hogy szar. Érted? Akiket szabnézek, akkor azokat azt mondom, hogy egy szar lettet, akkor jó van. A Roli, tudod, hát jó? Még. Közén, mit? Valami 70 valami. 949. Tudod, mennyi? 50 valamennyi. És azt mondja nekünk Roli, hogy gyere szlenderezni. A 70 kiló. Így tettem a kezemet, hogy hagyja nekem békemet. Olyan részeg voltam kb. Mint most. Mondtam neki, öcsém, hagyjuk az egészet már. Megyünk, ahhoz meg vagyunk. De gyere. Nem mentem vele. Gyere most velem. Nem megyek meg így. És akkor az mit jelent? Hogy lenyom? Üljél már el, de egy kurva kibaszott, hogy így, hogy van ez egy olyan pofon van. De nem ér. Nem túlságos én vagyok. Csúságos terem van? Éj, te! Csúságos terem?
Nem mert tudom kiállni egy kurva kibaszott szkanderre. Mit csinál? Hílek, bazd meg. Nem, jött. Csak nem azt itt. Állják ki kasszával. Hát engem az egy lesz. Akár még jöjjétek. Nem azt, hogy én kemény vagyok. Hó, hát az nehogy azt mondjam, hogy én kemény vagyok. Csak bárki álljon velem egy kurva szkanderre. De olyan szkanderre álltok ki velem, ahol én is kurva erőbújnyom, és az ellenfél is kurva erőbújnyom. Mehetek? Én megbaszlak, bazd meg, ezzel megbaszlak, bazd meg. De én rajta ne röhög, gyere. De kérdezem, mehetek? Röhögsz rajtam, gyere. Azért. Szíveszek, de én meg Benyújtom a pulóverem ujját, hogy látni, hogy vele is betettem. Na, gyere. Na, hajrá! Keresem úgy, gyere. Leültem egy csajra, aznak szkanderát. Persze. Segíts neki Cilla. Én Berti van használni. Ügyes vagy, Dimos? Berti, most komolyan, figyelj. Az én kesztyűmet fogod, tedd le. Én kesztyű. Te kesztyű. Igen. Foglald el Dinusznak a helyét. Komolyan, Berti. Állíts már le, hogy ott kellene. Jó. Oké. Tudod, mi az, hogy régen akartam velem a szkandet? Régen. Még sülöztem akkor, Gyere velem a szkandet. De olyan szkandet gyere velem, hogy az mindenütt, érted? Gyere. Nem megyek. De miért nem? Nem akarok. Mert részeg vagyok? Az, hogy az ember részeg, az nem azt jelenti, hogy nem mondja az elejét. Én azonban jobb kezembe részeg az ereimet. Gyerekek. Halálos békénhez? Megint egy fasz vagy. Én nem az, hogy békén vagyok. Ha lerazolok, akkor békén. Akkor nekem a lelki békén van, érted? Lelki békén. De ha lerazolok úgy, hogy te hajtod magadat, akkor ideges vagyok, akkor ezt legyen. Akkor így. Ütöm bazd meg a bandát. Én nem érdekek. Nem érdekel, hogy Berti vagy. Lassasz, hogy engem csípít. Na. De add az előtt, add az előtt. Jó van. De nem is szólsz, azt mondtad. Fogunk az osztán széles. Ebből. Lássatok le! Hogy nem tettél le hét? Nem tettél le! Oj, Menjünk haza. Gyere. 10 óra. 10 óra. 10 óra, ez bedkódol. Menjünk haza. Még azt jelenti, hogy Kérem? Tőlem